700 év múlva az emberiség már elköltözött innen. A föld megtisztítását egy szorgos kis robotra bízva. Ő Wall-E, az utolsó robot a bolygón. Csak egy gépnek szánták, ám az évek során kissé megváltozott. Egyéniség lett. Kíváncsi természet. Szereti a csecsebecsét. És egy icipicit magányos. De most mindez megváltozik. Ő Éva. Egy egészen más világ. Ám Wall-E-t mindez egy csöppet sem zavarja. A hihetetlen család és a lecsó alkotóitól, a Nemo nyomában rendezőjétől. Egy robot, aki szív nélkül is megtanulta, milyen érzés igazán szeretni. Hamarosan a mozikban.